Köszönöm a szót, elnök úr, tisztelt ház, tisztelt képviselőtársaim! Egy kormányról mindent elárul, hogy hogyan viszonyul a társadalom elesett, hátrányos helyzetben lévő csoportjaihoz, különösen az idősekhez, akik 20, 30, 40 éven keresztül tisztességesen dolgoztak, hogy a fiatalabb korosztálynak jobb legyen, hogy több jusson, tanulhassanak, hogy jobban élhessenek, mint a szüleik. Az a társadalom, amelyik nem becsüli meg az időseket, meggyőződésem, hogy kudarcra van ítélve, mert a minták öröklődnek. Ma Magyarországon 2,6 millió ember részesül nyugdíjban vagy nyugdíjszerű ellátásban. Közülük 1,2 milliónak az ellátása 100 ezer forint alatt van. Nagyon sok idős ember él egyedül, amiből nem lehet fedezni a sokszor több tízezer forintra rúgó gyógyszerkiadásokat, az élelmiszert, rezsit. Azt látjuk, hogy a kormány nem foglalkozik a nyugdíjasok százezreinek a mindennapi anyagi problémáival, az egyre növekvő időskori szegénységgel. Egy idősügyi nemzeti minimumprogram kidolgozása és bevezetése helyett a kormány erőltetetten ontja a pénzt a stadionokba, a fociba, a luxusberuházásokba és saját oligarchái zsebébe. A minap is olyan javaslatot, törvényjavaslatot hozott be az egyik képviselőtársam ide az országgyűlésbe, hogy engedjük el a focistáknak az ECHO befizetését, illetve bizonyos tételek után, mint például a jegybevétel, az iparűzési adót. Ez egyszerűen felháborító. Nem nekik és a magas jövedelműeknek lenne szüksége kedvezményekre, hanem a létminimum alatt élőknek és a nyugdíjasok jelentős csoportjának. Tisztelt képviselőtársaim! A kormány 9. éve nem hajlandó emelni a nyugdíjminimumot, és egyszeri Erzsébet utalványokkal próbálja meg kiszúrni a nyugdíjasok szemét. Infláció követő nyugdíjemelésről beszélnek, amit inkább alul terveznek, és ezt tudjuk, idén is így történt. 1,6%-os emelést adott a kormány, miközben már januárban a Magyar Nemzeti Bank 2,4%-os inflációemelést vetített előre. Az a kormánynak eszébe se jut, hogy a nyugdíjasoknak is kellene részesülniük a gazdasági növekedésnek a hasznából. Eközben a közszférában dolgozó nyugdíjasokat a kormány arra kényszeríti, hogy válasszanak a nyugdíj vagy a fizetés között. Nem hajlandó felülvizsgálni a korkedvezményes nyugdíjba vonulás lehetőséget. Képes arra, hogy a rokkant nyugdíjasokat is becsapja, ugyanis a rokkant nyugdíjas évek alatt a járulékfizetéssel végzett munkát nem ismerik el szolgálati időként a nyugdíjjogosultság megállapításánál. Ez egyszerűen elfogadhatatlan. Azt látjuk, hogy a kormány csak addig foglalkozik a nyugdíjasokkal, amíg szükségük van a nyugdíjasok szavazataira. Kampányszerű osztogatással, telefonos kampányokkal próbálja meg helyettesíteni az olyan lépéseket, amelyek tartós javulást hoznának a nyugdíjasok számára. Az LMP kidolgozott egy 5 pontból álló javaslatot, amit egy minimumprogramnak tekintünk. Olyan minimumnak, amit meg kell tenni azért, hogy a nyugdíjas évek ne mély szegénységet és létbizonytalanságot hozzanak az emberek számára. Először is elengedhetetlennek tartjuk, hogy az alaptörvény rögzítse a nyugdíj, mint tulajdonjog alkotmányos védelmét. Kulcskérdés a méltányos nyugdíjemelés. A nyugdíjas infláció alapján kellene emelni a nyugdíjakat, mert a nyugdíjasok fogyasztásában nagyobb arányt tesznek ki a gyógyszerek, az alapélelmiszerek és a háztartási energia. Emellett az alacsonyabb nyugdíjakat nagyobb arányban kellene emelni. Szégyen, hogy az öregségi minimál nyugdíj 9. éve változatlan. Az öregségi minimum nyugdíjat, ennek az összegét 28.500 forintról 50.000 forintra javasoljuk felemelni. Ugyancsak a korkedvezmény korábbi rendszerét, amit a kormány megszüntetett, felül kell vizsgálni azokban a munkakörökben, amelyek az átlagos meghaladó állandó fizikai vagy pszichikai megterheléssel járnak. Ezt ugye a kormány megígérte, semmi nem történt. Azt is tudjuk, hogy nagy a munkaerőhiány Magyarországon. Emiatt is a közszférában el kell törölni a kényszernyugdíjazást és a kettős juttatás tilalmát, és a megváltozott munkaképességű embereket sújtó korlátozó szabályokat. Végül, de nem utolsó sorban, a rokkant nyugdíjas évek alatti járulékfizetés mellett végzett munkát el kell ismerni szolgálati időként a nyugdíjjogosultság megállapításánál. Elfogadhatatlan, hogy a kormány éveken keresztül hagyja, hogy ilyen méltánytalanság éri az amúgy is nehéz körülmények között élő rokkant nyugdíjasokat.
Tisztelettel kérem képviselőtársaimat, hogy támogassák az LMP társsorozatba vételét, hogy a nyugdíjasoknak, időseknek jobb legyen.